Childe, itt vagyok. Dang, there you are! Did you see Master Jean? I saw her, but purposely avoided her. As both the Lion Fang Knight and acting Grand Master, she naturally would have some reservations towards me. If I'm not careful, one day I may find myself becoming the object of one of her investigations. But back to the matter at hand. I defeated some of the Abyss forces, but wasn't able to gather any information. Did you have more success? Ó, igen. Sikerült. I see. Well then, we can more or less figure out where the first field tiller ended up. Igen? Huh? Really? Just from the Lupus Boreas story? That information combined with a more comprehensive analysis. For example, the old story you told me you heard in the cathedral. The Triumph Final. Exactly. The strange story told to you by that young sister, long mistaken to be a curse rained down by a deceased tyrant. Igen, de nem. Ah, Paimon gets it! So the tyrant's final fury was really just missiles fired from the field tiller after it ran from Wolvendom. Igen, ügyes vagy, Paimon. After the fight with the wolf of the north, it must have wandered into the ruins of Old Mondstadt and stayed there. Then, whenever anyone got close, pew, pew, boom! Ja, várjál, az it would Old fire Mondstadt. a ton of missiles at them. Akkor az az Until Old one Mondstadt, day, jó. it finally broke down for good, and the fireballs stopped raining from the sky. Akkor viszont tudjuk, hol van. The people of Mondstadt hadn't seen many ruin guards before, so they came to interpret it as the tyrant's final fury. Akkor viszont tudjuk, hogy hol lesz. It looks Old like we need Mondstadt to make a trip területén. to Storm Terror's lair and comb the entire area. No need. What do you mean? Na, emlékszünk. Mire emlékszünk? You mean... Oh, Paimon remembers too! We saw that abandoned ruin guard sitting atop the tower when we went there before. Can't forget something like that. Emlékszünk! Én is emlékszem, persze, hogy emlékszem. Miért én nem emlékszek? Te nem emlékeztek? Én emlékszek mindenre, te nem emlékszel rá? Úristen. Hallod, menj már. Mi az, hogy nem emlékszel rá? A legtetején. Persze, emlékszek. Aha. This is it, right? Okay then, use your elemental sight to look for the eye. Ooh, so what did you see? Huh? Semmi. Nothing? Oh, but Paimon was so excited! Én is mondjuk. What's going on? Are you sure you did it right? This requires another method. Using elemental sight on a field tiller is of no use because it is not powered by the elements. Igen. Let me give it a try. Na, muti. Mit csinálsz? And done. Wow! It's The very thing the Abyss Herald has been seeking all along. The eye of the first field tiller. Ennyi! All of the ruin guards today are just replicas of this machine. Easy. As the prototype, its combat capability was unrestricted. prototype? Oh, Paimon doesn't know that word. Is it another ancient term from Conria? As the Abyss Order has surmised, if this eye is placed in the hands of the defiled statue, and if the limbs of Osiel, Overlord of the Vortex, are attached to the statue, there you have a mechanized god. And this newly born god will have the power to topple the divine thrones of Celestia. Yes. Then, Nem tudjuk what elpusztítani? should we do with this eye? Hide it somewhere no one will find it. Put it under the guardship of Church of...
Persze, majd az egyháznak, az a múltkor is olyan jól bevált. Mi, amikor fogták, aztán betöltek, jó mondjuk az a fatui volt. Azt ellopták, csak egyszerűen nem, valahol lejtsük. No. I'll guard it myself. Vagy majd Dane védeni fogja, ez is egy megoldás. Dane? You won't go and do anything crazy with it, will you? You may doubt me if you wish, but I must ensure it does not fall into the wrong hands. No matter where we may hide it, they will find it. And as for the Church of Favonius, well, you know I don't trust them. Oh, right. But our work isn't done yet. To avoid any further repercussions, we must also take care of that defiled statue. Ja, azt szét kéne basszuk, hogy szép szóval mondjam. És tényleg amúgy ezt oda kéne. We can't have the church get involved. Let's handle it ourselves. Jó, akkor majd mi elintézzük. As for what I mean by take care de utána visszaadjuk nekik. Naturally, I mean to completely destroy it. Úgyis jó. Szétbasszuk. That's a statue of the Seven! As well as being a really important cultural relic, they're actually divine too! Well, good thing we didn't tell Barbara earlier. Otherwise she'd be going completely bonkers right now! Hát ez van. Do the Seven really expect me to help them look after what belongs to them? Kapják Let's go back to those ruins and destroy the inverted statue. If we are lucky, we will also run into that Abyss Herald. I'll make sure it doesn't get away this time. Abyss Heraldból csak egy van, vagy abból van több is? Amúgy, ez egy jó kérdés szerintem. Úgy alapvetően szerintem ez egy tökéletesen tökéletes kérdés. Na. És akkor ezúttal szíjjel kapjuk az egészet. Hogy szépen fogalmazza. Hol volt a bejáratja? Ott. Majdnem. Oké. Szóval. Go. Jó lesz ez. Na lássuk, kíváncsiságból kíváncsi vagyok, hogy mi a helyzet. Szóval. So after all that running around, we end up right back here again. Look at us. We barely escaped this place last time, and now we're strolling right back in. Szegény Paimon kicsit ideges. Surely we must be some of the bravest adventurers in all of Teyvat. That are the stupidest. Aha. To get to that creepy statue, we just need to follow the path we used to escape last time. That should take us right to it. Yep, that'll work. Let's go, and remember to be on your guard. Igen, itt egy kicsikét elszabadultak a dolgok legutoljára, mióta itt jártunk. De nyugi, megoldom. Menjél szépen, ügyesen, szentimentálisan. Ne! Shit. Jó, nyugi, megoldom. Figyelj csak! Nem tudom eldönteni, baszki, rossz a perspektíva. Na most lesz jó. Ha már itt vagyok, ezt a ládát is kinyitom. Bum! Easy. Na mutasd! Looks like we're here. An eerie, lifeless, dark chamber. I understand the evil aura you were describing earlier. Ugye? Such a scary place. Na, pusztítsuk el, azt, Be careful haladjunk. to not be overwhelmed by the power of the defiled statue. The Abyss Herald. It's here. You sense correctly. Csábátja, mi a helyzet? You are just as vexatious as ever, Dainsliff. Erősödtél a múltkor enemy jót? of the abyss. Erősödtél a I múltkor sense jót? your soul is stained by terrible bloodshed, perhaps from your darkest nightmares.
Unless... Oh, and something far more dangerous. You reek of a corruption familiar to me. Then we are the same. We're both dangerous. But dangers from outside of the Abyss Order must be caught and caged. Okay. It is your words that forever reek of corruption. Time to silence you. Igen. Na szóval. Go. Csá. Burst forth. Válasz a kérdésemre, srácok, nem erősödött a múltkori óta. Pedig én már reménykedtem. Tűnjél el, persze! Coming to be. Useless. Child. Live! Moments of birth. Roundni kéne ide amúgy. Nem, alapvetően egy tűz karakter kéne ide, de nem csinálunk ilyen. Coming to be. Még nagyon-nagyon-nagyon picike kell. Na! Ott is van. Cinemati. Nem menekülsz el. Nem. Ajjajjaj, beszoptál. Mi? Ez a tesónk! Ez a tesónk! Mi? Princess. Na erre mit lépsz? Hey! Could that be? Ether. Úristen! Mióta váltam már erre? Ne! She just blocked an attack against the Abyss Herald. Ne! Hát régóta váltam erre. Your sister and the Abyss? Ether. Na? Why are you with Dane? És te miért vagy az Abyss-kolderra? Your sister knows Dane? Lumine, we meet again. Mi történik? What's Mi going on here? történik? Dane knows her too? You shouldn't team up with this man. He is my enemy. És te mi van veled? But it must be said. Don't try to stop me. Don't try to stop the Abyss. De mi van? That man, Dainsleif, was the Twilight Sword, one of the royal guards of the final dynasty of Conria. 500 years ago, he failed to prevent the destruction of Conria. A curse of immortality was laid upon him to forever wander the wilderness, while he watched the people he was supposed to protect turn into monsters of the Abyss. És milyen jó szinkron hangja van Luminnek, eddig még sose hallottuk. És de lehet, hogy hallottuk egy 2 mondatra, de úristen! You're saying Dane is from Conria? The same Conria that was destroyed 500 years ago? De ez nem And you számít! said the people turned into monsters?
You're trying to tell Paimon that the Abyss Order is not only related to Conria, but is actually the people of Conria themselves? Erre is gondoltam amúgy. And the whole thing about Dane being your enemy... Oh, Paimon's so confused. Home. Na, Yes. igen, miért nem menjünk haza? Of course. Home is wherever we are together. But I cannot go with you to the next world to find a new home. At least, not yet. Nem miért? Until the Abyss has engulfed the thrones, my war with destiny will see no end. Mi van? Listen to me, Ether. I have already traveled through this world once. Mi? Once you reach the end of your journey as I did, you will see for yourself the true nature of this world. Mi van? Semmit se értek. De ne menj már el, hát most találkoztunk. So we'll meet again. Though we need not rush, brother. I have more than enough time to wait for you. Mi? We have always had enough time. És persze, Dance lép meg átment, de én nem tudtam átmenni. Istenem! Left. De miért? Mi van? Már járt itt egyszer, meg végzetre. Mi van? De most már semmit sem értek. Azt hittem, hogy itt teória, meg ilyenek, és hogy... Nem értek semmit. Bassza meg. Oh, don't be too sad. We'll find them again. Look on the bright side. At least we got some really useful information. Miért nincs egy olyan válasz lehetőség, hogy én most össze vagyok zavarodva és depressziós vagyok. A bátyja, a nővére mit hagyott kecipályba, mit nem ért, az a tesóm ellenem fordult, pedig nem csináltam semmit. Egész játék arra ment, hogy megkeressük. Azt megtaláltuk, azt ellenünk fordult. Paimon, nem érted a dolgokat? Nem tudod összerakni az agyadban a dolgokat? Bazzeg, jó, akkor... Van remény. That's right. At least now, as well as the Seven, Dane is also a key part of finding your sibling too, right? Igen, hát... igen, Dane is igen. Na Paimon, nem tudom, észrevetted, de Dane is elment a portálba, a gecibe. Ugye? That's right. By the way, what they said just now is all pretty confusing. Did you understand it at all? Oh, well then, let's go over it again. Na igen. First off, that Abyss Herald called your sister Princess. Igen. It seems like your sister is leading the Abyss Order. Even the Abyss Herald answers to her. Still, we don't know for sure if she's the highest ranking leader in the organization. Also, your sister said that she wants to engulf the thrones and go to war with destiny. What the heck does that mean? Could it be that she wants to destroy the Seven and the Seven Nations? Valószínűleg. Next thing, turns out the Abyss Order monsters are really what the people of Conria turned into after their nation was destroyed. This story is just plain terrifying. Igen. And Dane is from Conria too. He witnessed its destruction 500 years ago. But he didn't turn into a monster. And now he's fighting the Abyss Order. So that's why your sister said that Dane is her enemy, right? Yeah. But if the monsters of the Abyss are the same people that Dane protected all those years ago, then why is he enemies with the Abyss Order now? Also, how come after all this time we spent searching for your sister, it turns out she's on the side of the Abyss? What's up with that? Igen. Hát, bazd meg, nem tudom.
Yeah, you're right. Then we can't let ourselves get down about it now. Our journey's not over yet. Let's get a move on. Time to leave this terrible dark place and get back to the surface where the sun shines bright. Igen, Paimon, mindjárt, de nem akarjuk you ezt... to reach the end of your journey? Well then, Paimon. show her what you're made of. Kösz, Paimon. Come on, De... traveler. Paimon! Let's go. Szét akarnánk baszni azt a szobrot, nem? Vagy az már nincs képben? Chapter... Ja, hogy ez még mindig a chapter van. Csak az Act 4-nak lett vége. Hát jól van. Hát de jól van akkor. Köszönöm szépen, srácok. Aha! Ez volt a chapter 1 vége. Akkor most jön a chapter 2. Na, mondjuk ez egy elég nagy váltás lesz már. És akkor chapter 2 az lesz, hogy elmegyünk Inazuma, vagy oda, ugye? Ja, Inazumába. Jó. Ezt nem akarjuk szétbaszni, vagy hello, mi a helyzet? Nem. Jó van. Chest! Ez az. Oké, srácok. Most, hogy ezzel túl vagyunk. Mit szólnátok ahhoz, hogyha nyitnánk egyet, ha? És az lesz a befejezése ennek a Act 3 vagy Act 4-es fősztoris résznek, jó? Na, akkor nézzük csak. Nem tudom, hogy ki ő, de ő az 5 csillagos karakter, akit szeretnék. Köszönöm szépen. Hát próbáljunk meg először 7 darabot, jó? Vagy nem is. Na várjál. Ez egy jó kezdés. Korú! Megkaptuk. Még egyet. Jó. Látjátok? Elmegyünk Liyue-ba. Méghozzá Liyue-ben oda, ide. Ott nyitottam ki zhonglit. Elmegyünk oda a Liyue-ben, ahol kinyitottam zhonglit még annó. Azt hiszem tudom, hogy hol nyitottam ki. Aztán remélhetőleg kinyitjuk. Az a baj, nem tudom ezt az 5 csillagos karaktert, hogy ki ő. Nem is tudom ezért nagyon felhypolni magam, de hát most figyelj. Egy 5 csillagosat, még 5 csillagos, tehát hogy nem tudsz ezzel vitába szállni ezzel a logikával. Ugye? Na, hol volt? Ott volt, annak a toljnak a tetején. Szia, kutyus! Van egy új teóriám amúgy a tesónkról, de inkább nem tudom, nem áll 100%-os lábakon, úgyhogy inkább nem mondom. Pedig mondhatnám. Szóval, amíg felmászunk, addig elmondom. Szerintem tesónk már itt volt, már egyszer átutazott. Ilyen időutazásos dolog van a képben amúgy. És valahogy ő lett a hercegnője ennek a nemzetnek. És ja. És látta elpusztulni a nemzetét, aztán ezért lett mérges uralkodó. Ezt tudom elképzelni, más nem tudtam most elképzelni. Ezt nem tudom, hogy egy random ember hogy lesz hercegnő egy olyan izében, de na, az átjátok, ezért mondom, nem a 100%-osan. Na mindegy. Nézzük meg akkor, jó? Azt mondja, menjünk egy multit most. Figyelj, multi következik. Felkészültetek? Hajrá! Bum! Nem. Hát nem jött össze. Channeling. Nyitottam egy channelingot, jó lesz? Már mennyit tudok még kiszedni a izéból? 2. Oké. Akkor egyesével nyitogatunk. Na.
van. Már csak 4. Na most? Nem? Én mondom, hogyha most nyomsz egy lájkot és egy feliratkozást, akkor ez most 5 csillagos lesz. Nyomtad? Jó. Figyelj, 5 csillagos. Vagy nem. Nem baj, attól még jó volt, hogy megnyomtad szerintem. Na? Nem. Hát srácok, ebből nem lesz semmi. De még egy 4 csillagos. Egy 4 csillagos könyv. Hát. Próbáljunk meg egy... Még egyet ki tudok venni. Ja. Na jó van. Igazából ennyi volt. Bár mondjuk, várjál. Meg ezért meg tudjuk. Még az achievement-eket. Úgy is van? Azt mondja... Sok. Tudok venni egyet? Milyen karakterizék vannak még mindig az a 2? 103 az nem elég, ja. Jó van. Akkor srácok, ennyi volt. Ez a videó. Köszönöm szépen, hogy velem tartottatok. Most azt nézem, de nem, itt már nincsen. Több cucc. Most ki tudnám próbálni, de igazából nem olyan nagy cucc. Jó van. Akkor igazából én köszönöm szépen, srácok, a figyelmet. Legközelebb is találkozunk, mert folytatni fogjuk a Genshin Impactnek ezt a fősztoriát mindenképpen. Mert... Hát itt mindenről van szó. Most ebben nagyon belerendültünk. Úgyhogy ja, mindenképpen fogjuk folytatni a fősztoriát, remélem akkor is velem tartottatok. Találkozunk legközelebb. This place is pretty dead. By which I mean, there's nothing to kill. Hallottátok Childot. Legyen ez a végszó. Itt a feltűnő hold, ott a háttérben jön fel. Ennyi, ezt tudom nyújtani. Na. Legyen szép estétek, reggeletek, napotok, amikor nézed a videót. Ciao. Child, milyen menő vagy, ezt már szeretem. Igen. I know my limits, you can break me down, but I'll stay till the finish line. And I've been counting minutes for quite some time now, just to see you.